Szevasztok srácok, Robi vagyok a Fly Videótól. A mai napon kijöttünk az R2S-t tesztelni, egy kicsit megmozgatjuk, és nem jöttem egyedül. Sziasztok! Itt van Andor barátom velem, úgyhogy gyertek velünk, nézzük meg, hogy mit tud ez a kis madár. Andor, légy szíves, mondj nekünk egy pár szót akkor erről a kis új jövevényről. Hát először is nézzük meg. Elsőre kinézetileg eléggé hajaz nyilván a elődjére, a Mavic Air 2-re, de azért, hogy mégis egy picikét, itt főleg az elején azért látni egy elég nagy változást. Ugye szenzorozottság tekintetében egy picit más lett, illetve hát ugye a kamera, ami most már egy 1 incses szenzort kapott, és egy 20 megapixeles képességre tett így, illetve tett ezzel így szert. Ez egy nagyon nagy előrelépés. Fogunk most csinálni majd néhány tesztet, hogy megnézzük a legnagyobb vetélytársával, a Mavic 2 Pro-val, hogy milyen különbség pro-kontra lesz így a kamera tekintetében, mert ő az első olyan gépe ugye a DJI-nak, ami 900 g alatt van, és egyszoros szenzorral van megáldva. Ez a mostani jogi környezetben így jobban beilleszthető, ugye A1, A3-as vizsgával már ez így már vezethető. Ami nagyszerű ennél a gépnél, hogy nagyon sok Mavic Air 2-es tartozék kompatibilis vele, például az akkumulátor az teljes mértékben ugyanaz, mint az elődjénél volt, tehát akár az akkumulátorokat egy upgrade-nél tovább lehet akkor így vinni. És egy olyan környezetbe jöttünk ki direkt miattatok, hogy tényleg egy extrém körülmények között is teszteljük, mert nem tudom mennyire hallatszódik így a szél, bár Robinak iszonyat jó mikrofonja van. Iszonyat nagy szél van most jelen pillanatban körülöttünk, úgyhogy egy kis széltesztet is biztosan fogunk tudni majd csinálni. Van velünk egy Mavic 2 Pro, tehát egy ilyen összehasonlítást is megpróbálunk majd nyomni vele. Ami még új benne, hogy van benne egy transponder vevő, tehát ugyanúgy, mint a Enterprise-os gépeknél, ő is már képes érzékelni bizonyos repülőgépeknek a jeleit, és akkor ezt kijelzi nekünk, megmutatja a pozícióját, tehát ezzel is így a biztonságos repülést segíti nekünk. Ami nagy újdonság még benne, hogy 5,7K-ban is tudunk vele videózni, úgyhogy ez is sokaknak már nagy kívánsága volt, ugye ez az első ilyen gép konzumer kategóriában. Nem a motorok járnak, hanem ennyire fúj most a szél, tehát így megfogom, tehát ez tényleg a szél volt. Tehát maga a gép nagyon sok, minden tulajdonságban, amit tudott, ugye nyilván az R2 azt tudni fogja. Kapott új intelligens módokat, van benne egy olyan Master Shoots nevű mód, amikor, ezt majd Robi szerintem meg is fogja biztosan mutatni, hogy megcsinálja a quick shootokat egy ilyen intelligensen összefűzve egymás után, egy komplett videót leforgat neked, úgyhogy nagyon sok kis apró kis nüansz került bele, a menüje is egy picit változott a Fly abba, egy-két újdonság belekerült, de ezeket is majd szépen át fogjuk majd nézegetni, úgyhogy ja, is narancssárga lett a propellernek itt a vége, ami szerintem tök menő. Így, hogy ugyanolyan akkumulátor van benne, így gondolom, hogy a teljesítménye, a távolsága az annyira nem változott, vagy mégis? Hát a gyári leírás szerint ugyanúgy ez a 31 perc repülési idő, nyilván ez azért nagyon sok mindentől függ, meg hát ez ugye ideális körülmények között értendő. Az OcuSync 3, annak hol lesz jelentősége szerinted, vagy az miért jó? Hát ugye OcuSync 3 az most ugye a DJI FPV-ben jelent meg először, ugyanazt a kommunikációt kapta, és ez egy sokkal még erősebb, még stabilabb jelet biztosít nekünk, mint a OcuSync 2 volt. Úgyhogy itt mondjuk nyilván egy hatótávnál, meg olyan helyen, ahol kicsikét jelzavarosabb a környezet, ott azért ez biztosabb talajon fog állni, illetve hát repülni, mint mondjuk egy Mavic 2 Pro. Tehát a kommunikációban veri a Mavic 2 Pro-t, egy elég erős vetélytárs lett így egy nem mai gépnek, de még ugye a Mavic 2 Pro még mindig egy nagyon meghatározó gép. A DJI-nak nagyon sokan szeretjük, én is nagyon-nagyon szeretem, de ő egy picikét kisebb, de egy-két műszaki dologban azért már verni fogja. Úgyhogy
nagyon várom a teszteket, amiket most mindjárt el is végzünk Robival. Most megnézegetjük a két gépet, egy Mavic 2 Pro-t és ezt a 2S gépet, hogy összehasonlítjuk őket, jó? Repkedésben, fotó, videó minőségben, úgyhogy felküldjük most mind a kettőt, reméljük, hogy minden rendben lesz. És egyébként ezt is lehet kézből indítani. Ó, mi volt te? Egyből nyomott egy ilyet előre. Ő ilyet is tud. Lehet, hogy ezért, mert akadálynak érzékelt engem, és inkább egy kicsit távolodott tőlem. Érdekes. Nektek a jobb oldali gép az az R2-es, és hát ugye az egy sokkal könnyebb gép, úgyhogy, és most azért fújkál rendesen a szél. Igen, azért a 2 Pro azért az egy masszívabb darab, az Nehezebb is, de azért jól küzd. érződik rajta, hogy mintha jobban venni az akadályokat. Megoldja az R2 is, R2S. Még néha kicsit közelítenek egymáshoz, lehet, hogy odébb tolom egy picit. Hú, de nagyon pótyagos az R2-es. Na itt jön az a képbe, hogy melyiknek van nagyobb... Most van nagyobb oldalszél. Aha. Hogy melyiknek van nagyobb teste. Igen. Itt jön az a képbe, meg a súly. De azért szerintem teljesen jó helyt áll ezzel a kis súlyjal is. De komoly, nem gondoltam volna, hogy egy ilyen széltesztet is le tudok ma zavarni. Ezt intéztem neked, Robi. Kösz szépen. Rendesen felkészültünk erre a mai felvételre. No hát srácok, a következő a helyzet, itt van ez a Master Shots nevű új elem, ami bekerült az R2S-be, ugye ez egy speciális videó, nem is quickshot, nem is videó, az egy automata üzemmód, amikor ő mindenféle jópofa látványos szöget, mozgást bevet azért, hogy neked egy ilyen kis összeállítást készítsen. Lesz benne vertigótól kezdve mindenféle íves mozgások, tessék itt a vertigó rögtön, ha máshonnan nem is lenne ismerős, de mondjuk a cápa első részéből, amikor a rendőrkapitány kidüllett szemekkel néz, és egyszer csak elkezd szűkülni a tér körülötte, ez a vertigo vagy dolly zoom más néven az, amit ő belekombinál ide ebbe a felvételbe, és még meg annyi látványos mozgást, amihez egyáltalán semmit nem kell gyakorlatilag csinálni, benyomod a startot, és ő elkezdi összerakosgatni. Hopp, az egy madár volt keresztbe, kicsit aggódtam, hogy elkapja, és közben hablattyalok össze-vissza, de a mikrofonom annyira nem volt jól beállítva, úgyhogy innen fogom elmondani, hogy én dolgozom, és Andor pedig ott ücsörög mögöttem. Szóval, amint látjátok, igyekszik minél változatosabban megoldani, zoomolgat össze-vissza, távolodik, közeledik, amit akarsz, van itt minden, mint a bursliban. Amit észrevettem, amit már is bekúszott a képbe, jó felső sarokból a propeller, ugyanis nagyon furcsa módon végzi ezt például ezt az oldalazó nézelődést. Konkrétan nem felém áll a gép, hanem ahogy így oldalazott, balra állt a géptest, és ő jobbra, mintha a válla fölött így kinézett volna a kamera, ugyanezt a másik oldalról ugyanígy csinálta. Szóval ez egy érdekes dolog, szerintem azt a jövőben talán még frissítésekkel azt orvosolni fogják mert ez egy hibának számít szerintem, hogy belelóg ennyire a propeller, amin ugye ND-szűrővel tudsz majd javítgatni valamelyest. Egyébként ezek a speciális funkciók, ez a Master Shots-nál csak 30 FPS-ben vannak, ez egyelőre gondolom ez is majd reméljük, hogy javul a jövőre nézve, mert azért én például 25-ben lövök, vagy 50-ben, és azért szomorú lennék, hogyha ez nem lenne rendben. És ugye csak Full HD-ban és 4K-ban elérhető, ha jól láttam, ez az üzemmód, és a végén pedig szépen ugye visszajön hozzánk a gép a dolga végeztével. De hát én nem vagyok annyira híve az automata üzemmódoknak, de biztosan van, akinek ez sokat segít, látványos dolgokat lehet belőle kiszedegetni, beépítgetni a filmjeinkbe. Amit a menüvel kapcsolatban itt még mindenképpen érdemes megjegyezni,
az, ahogy itt látjátok, ugye itt régebben az előző DJI Fly applikációban itt tudtuk kiválasztani azt, hogy milyen képkocka per másodperc, tehát a felbontást is, és az FPS-t is, hogy milyen képkocka per másodperccel működjön a felvétel. Ezek a beállítások lekerültek a jobb alsó sarkába a képernyőnek, és ott tudod szépen beállítgatni, ugye itt a Pro beállításnál, ugye ez a manuális beállítás, ott mindent tudsz állítani, a képkocka per másodpercet, felbontást, zársebességet, záridőt, ISO-t, fehér egyensúlyt, tehát gyakorlatilag oda lekerült minden, és ráadásul sokkal intelligensebb megoldás, amit most nem tudok megmutatni, mert pont bedöglött a képernyőfelvétel, hogy ha rákattint az egy-egy értékre, akkor egy ilyen szép kis vízszintes csúszkán lehet tök jól kultúráltan állítgatni az egészet. Ennyi változás van még a menüben az sima R2-höz képest, aztán, hogy ez későbbiekben egy frissítéssel hasonlóképpen változik majd az R2, ez majd a jövő kérdése. Szerintem érdemes lenne, mert külön lehet kezelni ezeket a dolgokat, az nem hülyeség. Ezt, amit most hallottok, ezt másodszor mondom fel, mert elfelejtettem bekapcsolni a felvételt. Ennyire professzionálisan mennek itt a dolgok, és igen, egy ilyen guberálós kesztyűben vagyok, mert rohadt hideg van. Konkrétan, amit el szerettem volna mondani, az a menüben az újdonságok, és a háttérben mászkálnak mindenféle statiszták. Olyan újdonságok vannak még a menüben, hogy amit majd meg is mutogatok, hogyha minden igaz, és közben már az órom is elindult, mert egyszerűen annyira fúj a szélem, és annyira hideg van, hogy mindegy, majd kifújjam, bocs, szipogni fogok. Ki kell fújnom az orromat. Csapó 3, kifújtam az orrom. Szóval, srácok, a menüben olyan változások vannak, illetve hát a gépen is, de a menüből tudod elérni ezeket a dolgokat. Ugye egyrészt, amit már mutattam is a képernyő felvételnél, hogy máshonnan éred el egy picit a felbontásokat, illetve a képkocka per másodperc beállításokat, illetve új zoom funkciók érkeztek. Ugye az R2-n is már volt olyan funkció, amivel a 4K zoomra, hogyha áttetted, akkor 2-szeres zoomot tudtál elérni, a Full HD-nál pedig 4-szeres zoomot tudtál elérni. Itt ennél a gépnél megduplázódtak ezek a zoomok, a 4K-ban 4-szeresen tudsz bezoomolni, Full HD-ban pedig akár 8-szorosan is, hogyha nagyon perverz vagy, és ezt ugyanúgy a funkciógombbal, illetve a tárcsával közösen tudod elérni, illetve van egy ilyen zakatolósabb megoldása is a képernyőről nyomogatva. Ezek az újdonságok, nyilván vannak olyan szituációk, amikor jól jöhet egy ilyen zoom, de hát azt azért tudni kell, hogy digitális, tehát rombolja a minőséget, úgyhogy csak módjával használjátok. Elég ramagy idő van, gyerekek, de megpróbáljuk a fotóminőségeket összehasonlítani. Mavic 2 Pro vs R2S. Ezekkel a fotókkal valószínűleg pályázaton nem fogunk indulni, de egy ilyen alapösszehasonlításra talán rendben vannak. Ugye a feliratok szerint ez egy F5-ös rekesszel készült nyers volt az M2P, itt pedig az R2 nyersét láthatjuk, ami fix 2.8-as, ugye az M2P magának választja ki a rekeszeket. Itt bezoomolva lehet látni, hogy részletgazdagabb, azért egy jobb minőségű szenzor van, ugye ez a Hasselblad azért nem véletlenül kerül annyiba, amennyibe kerül. Itt rettenetesen ronda fotókat láthatunk mindkét oldalon nappal szembe, és ugyanez utómunkázva, amennyit én ki tudtam belőlük hozni, szerintem nagyon kellemesen utómunkázható mind a kettő, és meglepően kevés zaj van egyébként durva utómunka után is, az R2S-ben is, és hát nyilván az M2P-ben is. Amit én különbségnek mondanék a két gép között, az az, hogy a Mavic 2 Pro az egy ilyen melegebb, kellemesebb, de ugyanakkor valósághűbb színei vannak alapból, és az R2S az egy picit hűvösebb színű, kékesebb. A Mavic 2 Pro-nak nyilván szebb a rajzolata, részletgazdagabb, élesebb egy picit alapból, és hát nyilván hogy ő rekeszelni tud, az azért nehezen összehasonlíthatóvá teszi az R2S-sel.
Nézzük át a menüt. Látunk-e valami különleges dolgot? Szokásos. Ó, gyerekek, ami még újítás, nem tudom, talán ez az R2-nél ez nem volt még meg ez a frissítés, hogy konkrétan a funkciógombra rátettek még egy csomó mindent. Jaj, de jó! Egy csomó mindent rátettek a funkciógombra, mert azt hiszem az R2-nél talán kétféle cuccot lehetett ráprogramozni. A LED-et és azt hiszem a kamera, a gimbal lefelé, illetve vízszintesen állását. Itt pedig mindenféle klassz dolog van benne. Jaj, de jó! És a double tap, tehát a kétszeres gombnyomásra ugyanúgy. Azt majd azért utána nézek otthon, hogy ez tényleg így van-e, mert nekem úgy rémlik, hogy az R2 erősen korlátozott volt ilyen szempontból, és morogtam is vele emiatt többször. Nem már! Még mindig nincsen 4K slow motion, gyerekek! A 21. században? Milyen dolog ez? Azonnal átvált Full HD-ra slow motionbe. Nem örülünk. Megpróbálom elgázolni magam, megnézzük, hogy ez az új szenzor mennyire fog engem megvédeni. Jaj, várjál, ez most megemelkedett így egy kicsit. Tessék, viszlát! Nem tudtam olyan alacsonyan jönni, hogy észrevegyen engem. Tehát ahogy elindulok, megemelkedik egy méterre. Ez is egy érdekes, gondolom, ilyen biztonsági funkció, hogyha elindulok alacsonyan előre, akkor nyilván, hogyha nagyon alacsonyan mennék, akkor valószínűleg belekapálna a földbe. Szerintem az R2, a sima R2 ezt nem csinálja. Jó, tehát őt leviszem ilyen magasságba, simán csak előre tolom a kart, és most akár menjünk arra felé. Tehát, hogy most nem azért, mert mi akadályok vagyunk, hanem előre tolom a kart, és emelkedik azonnal egy métert. Tehát ő érzi, valószínűleg az alsó szenzorait használja, és érzi, hogy túl alacsonyan van, és nem akar belemenni a földbe. No, tehát még azért azt is figyelembe kell venni, hogy még rettentően új a gép, amit mi próbálunk, még ezen nyilván egy első generációs firmware van, tehát még azért sok újdonság jöhet, akár funkcióban, akár még egy akkumulátor optimalizálásban. Szoftverfrissítések után majd azért szerintem egy-két újdonságra azért még számíthatunk, és a DJI azért meglep minket egy-két új funkcióval, bízunk benne. Srácok, ennyi lett volna már ez a kis bemutató. Szerintem a közeljövőben biztos vagyok benne, hogy még kimerítőbb tesztekkel is fogunk különböző dolgokkal jelentkezni ezzel a kis R2S-sel kapcsolatban. Úgyhogy köszi, hogy velünk együtt fagyoskodtatok itt a Sztyeppén. Gyertek máskor is. Szevasztok! Sziasztok!